Hello, szevasztok gyerekek, már vagyok. Amint látjátok, a Sinus Hanyó Szajával játszunk. Ami magyarul Cat jó. És igen, hallhatjátok, hogy velem van pár haverom. Társaságomban van, gyere be megint Puffit. És Party Killer. Az, de gyere már be, mert nem látod. Drága látos öcsikém. És ők fognak röhögni azon, ahogy én szopok. Nos gyerekek, elindul a játék. Rámegyünk a házikóra, a elbaszott négyesre, meg a körre, meg a nullásra, meg mit tudom én. Jó, kezdjük, első pálya. Surás LH. Merre mit kell menjünk? Nyilakkal. Ja, kicsit lassú, nem baj. Netes. Igen, neten játszok, mert miért is ne? Kap be. De csak sikerült is. És oda felugrunk. De miért nem ugrasz nagyobbat? Ugorjál! Jó, de hogy megy amúgy a macska? Így megy, hogy... Mint valami kartoncica. De nem. Így megy, hogy itt a két keze, mondjuk így van a két keze, és így megy, hogy... De lehet, hogy még váltogatja, és akkor így hullámzik az meg. Nem. És mész vele 6 lépést, és utána csinál egy ilyet, hogy... De várjál, de azt is van így. Igen. Tehát ilyen kancselkedve van. Mindegy. Most oda felugrok, mert nekem kell az a kérdőjel. Mondom, most oda felugrok, mert nekem... Az ott mi volt? Luffy. Haj. Zé, kilőtt sperma darab, vagy mi a van? Jó, hello, meghalsz. Most meg. Ez így patan. Oh! Várjál. Majdnem rám esett. Ugorj át, kérlek! Júj, júj! Ugorj! Aztán mákos gubát eszek reggelire, és egy kicsit lejjebb veszem a hangját a játéknak. Idegölő hangja van. Így. Az egész játék idegölő. Oda vissza. Gyerünk! Oda vissza. Mondom, ugorj már föl oda! Kibaszott analfabéta macska. Kurva száját, akkor neki menjünk megint az oszlopnak. Tuk. Izé, spermadarab, zsepülj. Jump. Melyik izgat? Izgasson a faszod. Nem tudok oda fölugrani. Na, gyere. Milyen fel? Hallod Csak is? ott tart, hogy egy És oda. ha vádolni kellene egy másfél órát, ameddig visszaér, aztán ráugrasz és meghalsz egy 2 lépéssel később. Akkor így... Kicsit állítok a kamerán. Így. Gyere már. Jó, és már jó? Kis fehér. Azt hittem. Kis fehér geci. Ez is. Na, azért. Éppen. És itt volt egy ilyen... Itt volt egy ilyen szopa. egy olyan nagy itt. Aha. Kurva szája. De nem ugrik föl az analfabéta rákos lépő. Kurva anyját. Valami kartoncica. Hát az. Na na na. Előbb-utóbb megtanulok opera énekes lenni. De miért nem ugrik nagyobbat, hogy teljem a szájába? Mert az egy szar. Nő. Zé. Majd nem elfelejtettem. Spermadarab. Spermadarabot az. Spermacsepp. Zé. Merülő telefon. Ne, elment megint az a...
Ez a zsidakabra. És gyerekek, én most megmutatom nektek, hogy... ne nyomogassál! Megmutatom nektek, hogy itt milyen hülyeségek vannak, figyeljétek, ilyen reklámok vannak itt. Válaszd ki az osztályod, meg minden szar. Jön De a hogy geci! fogok? Nyugi! Hadd jöjjön! Tegyem a szájába annak is. Na, így már repül. Zsé. Tudsz. Itt lesz az a szar. Itt lesz. Az ödés. De nem akarsz, hogy nyámketezni? Hogy mit? Nyámketezni. 8. azzal szoptam. Én meg a Flappy Az- Bird-del. Az milyen betépet, betegagyú állat találhattak ki? Én normális vagyok, nekem nincsen semmi bajom. Én nem vagyok normális. De várjál, jól látom, hogy csak 0 életem van? Igen. Ajaj. Itt lesz végig a játéknak. Ő majdnem. Kis geci darab. Az élet. Na, várjál, most? Szeme van a felhőnek? Igen. Csak most veszem észre. Hát én akkor, hogy itt Biztos nem hol mutatlak, felhő. nem mutatlak titeket, hanem itt ugrálok a fején. Na, menjél! Fehér szar. Erre meg ma hogy csinálom. Így, hogy menj még előrébb kis fehér geci. És akkor, és így. így, és Ui! akkor azt azt mondom, hogy És így. Már csak szalmak az ki. Szalmakazán. Kazán. Szalmak az. Elfelejtettem. Azon. Tegyem a mi szájába. az, hogy -1 éle? -1 a lófasz és engedbe. Mínusz egy. Most egy hat. Emlékszem még arra a zenére, hogy tudsz, te lófasz. Igen. Azt hallgattuk mindig közben. De amúgy nem azt mondja, hogy te lófasz, hanem mit mondom úgy. Te ló. Amúgy meg nem lehet érteni, mert azt lehet belőle kivenni, hogy te lófasz. Erre annak rá kell ugrak a fejére. Sikerült. Erre nem kúrjuk el, itt ugrunk. De bazd meg, az előbb is ott ugrottam. Na, agyfaszt kapok. Meg is bele! Ne, nyúkáljál már! Nyúkálja. Nyúkálja. De már. Hallod, Dávid? Videóba megy. Jó van. I've got some skills, az meg. Az spermak volt megint nekünk. Szárnyam sincs mégis szál. Hallod, mit csinálok már? Figyeld, itt leugrok és megmutatom, mit csinált. Figyeld. Nem Várjál, akkor most itt ugrunk. Olimpiai gyerteskedsz. Na, így sikerült. És akkor figyelj. Hányjál be. Ennyire esett. Miért nem Várjál, megfordulsz? várd meg ameddig az ott leesik, ja? Futás. És üss ki az alatt a kuckát. Ott De egy bazd meg. Jó, gyerekek, szerintem Ennyi elég volt mára. Szerintem ennyi elég volt mára. Meg egy próbálkozás. Jó, következő Aztán csúpointig eljutok. Csumpó. Még van pár percem. Másfél. Így. várjál, csak már Jó. vége. Jó. Szevasztok, én Márk voltam. Velem volt ő meg ő. Ciao. Alivel. Nyugodjatok meg. Lesz még játék. Addig még ilyen. Na most gyerekek, én Márk voltam. Üdvözlehelletem mindenkinek. Szevasztok, Agyfaszt kaptam.